Sziasztok, én Renátó vagyok, ebben a videóban pedig a Vivo V50 Lite 5G-t mutatom be nektek, ami a neve alapján a nemrég tesztelt V50-nek az olcsósított változata. És mivel ott minden tesztelőnek, köztük nekem is az árával volt bajunk, gondoltam, elkérem a Vivo-tól a Lite változatot is. Ez csak 135 000 forintot kostál, a V50 árának majdnem a fele, viszont pár dologban azért meglepő ennyi pénzért, például a komoly ütésállóság katonai szabvány, vagy a brutális 6500 mAh szilícium-szén technológiás 90 watttal tölthető aksi. Kíváncsiak vagytok, hogy mit nyújt a V50 Lite 5G? A videóból kiderül. Kezdjünk! A kicsomagolással kezdem, a doboz kibontása után felül a SIM-tűt találjuk egy kisebb rekeszbe szúrva, a rekeszben pedig egy USB A-C töltőkábelt, kezelési és garanciafüzetet, valamint egy áttetsző szilikontokot találunk még. Ezek alatt van a telefon, hozzám a titán arany színben érkezett, elég pöpec, de egy lilás árnyalatú fantomfekete is létezik belőle. Nézzük meg jobban a telefont. Alapvetően egy hasonló dizájnt kapunk, mint a sima V50-nél, egy kicsit olcsóbb anyagokból, de az összhatás most is nagyon jó. Kézben jó fogni, de azért van súlya is rendesen. A kamerasziget dizájn is hasonló, csak kisebb, és itt nincsenek Zeiss optikák, valamint nincsen kijelző lekerekítés sem, bár ez inkább számomra pozitív. Anyaghasználat terén műanyag a keret és a hátlap is, a kijelzőt védő üveg típusa nem ismert, csak edzett pajzsüvegként hivatkozik rá a Vivo, de gyárilag van rajta egy fólia is, és amit említettem, hogy van MIL Standard 810H, valamint 5 csillagos SGS szabványa mindenféle ütődések, esések ellen, illetve IP65 por és vízállósága, azaz a ráfröccsenő vizet és az enyhébb vízsugarakat bírja, viszont vízbe meríteni nem lehet. Kiegészülve a tokkal, elég jó védelemmel rendelkezik a V50 Lite 5G. Nézzük a kijelzőt, ami méretben 6,77 incses képátlójú, a technológiáját tekintve AMOLED, 1080p-s felbontása van és maximum 120 Hz-es képfrissítési rátája. A fényerő maximálisan 1800 nit tud lenni, egyébként teljesen korrekt, napfényben is jól látható még. A kijelző minőségére nincs panaszom, ebben a kategóriában tökéletesen helytáll, és meglehetősen vékony kávákat is kapott. Jó a képe, a tartalmak szépen jelennek meg rajta, élvezetes vele a tartalomfogyasztás. Always on display támogatása viszont nincs. A kijelző alatt van az optikai ujjlenyomatolvasó, ez teljesen jól működik. A hangzás sztereó, alul és fent is dedikált hangszórók vannak, ezek extra hangosan szólnak, és a hangminőség is igencsak korrekt ezen a szinten. Hardware terén egy MediaTek chip a telefon szíve, Dimensity 6300 van benne, ez a MediaTek belépője a középkategóriába. Memóriából 8 GB-t építettek bele, a tárhely pedig 256 GB-s, ezek korrekt értékek. A telefon oprendszerét ez a hardware teljesen kellemesen futtatja, néha kisebb röccenések, lagok azért tapasztalhatók, de ezen a szinten ez teljesen normális. A benchmark számokon is azt látjuk, hogy ez az erő a középkategória alja, az árkategória átlagának aljába illeszkedik, a V50-nél azért lényegesen gyengébb, és ennyi pénzért vannak nála erősebb telefonok is hardveresen. A stresszteszten végig tudja tartani a teljesítményét, és egyáltalán nem is melegszik. Játékokkal, grafikai beállításoknál kötött kompromisszummal azért el lehet játszani, alacsony beállításokon az Asphalt Legends-et is még élvezhetően futtatja. Adatkommunikáció szempontjából van Dual SIM támogatás 5G-vel, Wi-Fi-ből az AC változat a legfrissebb, Bluetooth-ból pedig 5.4 támogatott, mobil fizetésekhez pedig van NFC is. eSIM támogatás nincsen. A GPS, valamint a jelerősség és a hívásminőség teljesen jó volt a teszt során, semmilyen problémát nem tapasztaltam ezen a téren. Az oprendszer egy Android 15 alapú FunTouch felület, ez a végtelenségig személyre szabható, nagyon hasonlít az alap Androidra, annál viszont sokkal több személyre szabási lehetőséggel, szinte minden szétmoddolható. A mappák is például méretezhetők, van minden, van multitasking lehetőség, osztott kép vagy lebegő ablak, és van intelligens oldalsáv is. Idén már van AI is, egyrészt a Gemini integrál
integrálva van, így megvan az asszisztens és a karikáz és keres funkció is. Másrészt van saját AI is. A Galéria app tud törölni képekről oda nem illő dolgokat, embereket, ami egész ügyesen és gyorsan működik. Reklámok egyáltalán nincsenek, előre telepített appok is csak a Netflix, a Facebook és a LinkedIn van, amiket alapból is használ a többség. A támogatás ígérete is remek, 5 év főverzió és 5 év biztonsági frissítést ígérnek mellé, ami elég jónak számít ebben a szegmensben. A szoftveres szempontból ez a telefon teljesen kiváló. Az aksi rész is elég komoly, 6500 mAh telep került a telefonba, ráadásul szilícium-szén technológiás. Az üzemidő nagyon komoly, 2 nap az simán megvan, enyhe használattal még azt mondom, hogy akár a 3 is meg lehet. A PC Mark aksi teszten kiemelkedő eredményt hozott, a V50-nel közösen verik a mezőnyt. Külön kiemeli a gyártó, hogy az akku technológiájuk különösen tartós, 5 év után is legalább 80%-os kapacitást fog tudni, ami hogyha igaz, akkor tényleg eléggé tartós a telefon, nem csak a külső ütésállóság, hanem a belső komponensek is. Ráadásul gyorsan is tölthető, flash charge szabvánnyal 90 watttal, amivel 53 perc alatt feltölthető a készülék. Hogyha nincsen gyári töltőt, csak sima PD, akkor 55 watt lesz a maximum, azzal pedig körülbelül másfél óra kell ennek a hatalmas aksinak a teljes feltöltéséhez. Ha pedig már ilyen nagy a kapacitása, visszatöltést is tud, vezetékesen, hogyha csatlakoztatsz más eszközt is, akkor a V50 Lite elkezdi tölteni azt. A telefon legerősebb oldala mindenképpen az akkumulátor. És akkor nézzük a kamerákat. A sima V50 elég komoly hardvereket kapott, Zeiss optikákkal, a Lite modellnél ezek viszont kimaradtak, ezek itt a konkurensek közé illenek, árcsökkentés ugye. Az elsődleges 50 megapixeles egység Sony IMX882 optikai stabilizálás nélkül. Az ultraszéles 8 megapixeles, míg az előlapon egy 32 megapixeles kamera csücsül. A hátlapon van egy Aura fény nevű kör, ez segíti a megvilágítást, viszont a V50-nel ellentétben ez csak ki- és bekapcsolható, nincsen színhőmérséklet csúszka. Nézzük a fotókat. A fotók alapvetően teljesen jó minőséget hoznak, szép szaturált színek, jó részletesség és vonalélesség jellemző. A dinamika is rendben van, néha a teljes napsütésben azért meg tudja trükközni a sok fény a telefon, de összességében teljesen korrekt fotók készülnek. Van kétszeres szenzorzoom lehetőség is, viszont úgy elég sok részlet elvész, olyan, mintha nem a szenzor közepét, hanem felskálázást használna, látható, hogy lágyabbak a felületek az elsődlegeshez képest. Az ultraszéles egység a kategóriájában teljesen átlagos, hogyha minden fény klappol, akkor lehet vele jó fotókat lőni a közösségi médiába, jó színek, egészen jó dinamika jellemzi, de a képek sarkai azért torzulnak. Ebben a kategóriában ez az elvárható szintet hozza, se több, se kevesebb. Portrékban egészen ügyes a telefon, 2 fókusztávolság van, jó háttérelválasztással és bokeh hatással dolgozik, és a részletesség is egészen jó portrékat lehet vele készíteni. A selfie kamera átlagos képeket készít, ha jók a fények, teljesen korrekt a végeredmény. Éjszaka az elsődleges fotói alapvetően egészen jók, jó színek, dinamika, kontraszt és fények jellemzők, de néha egy picit lágyak a fotók, nyilván az OIS hiánya az nem segít. Kétszeres zoommal viszont még lágyabbak a fotók, hasonlóak, mint nappal, a dinamika és a színek jók lennének, de azért a végeredmény kissé szemcsés. Az ultraszéles teljesen átlagos ezzel az árcímkével, a részletesség sokkal gyengébb, a képek elmosodottabbak éjjel, de minden jól kivehető, jó a dinamika, a színek és a kontraszt is. Videózni 1080p 60 képkockával lehet az elsődlegessel. A felvételek elég zajosak és kevés részlettel rendelkeznek. Videózás közben lehet kétszeres zoomra is nyomni, még kevesebb részlettel. Stabilizálás sincsen, séta közben eléggé hullámzó a kép. Azért egy 4K felvétel elvárható lett volna ezen a szinten is az elsődlegesnél. Az ultraszélesre közben nem tud átváltani, arra pedig ugyanazokat lehet elmondani, mint az elsődlegesre, csak ez legalább hozza a konkurensek átlagát. Éjszaka az elsődlegessel alapvetően zajos felvétel mellett ugyan, de mindent látni, viszont ez egy 4K-s felvétel mellett elbújhat, az pedig nem egy konkurens tud azért. Az ultraszéles használata éjjel felesleges, éjszaka sötét, zajos felvételek készíthetők vele. A videózás nem a V50 Lite 5G erőssége, a 4K lehetőség igencsak hiányzik. Összegzem, alapvetően a Vivo V50 Lite 5G annyival olcsóbb, amennyivel gyengébb is, mint a V50, ugye majdnem fele ár. Kapunk egy remek és tartós kialakítást,
a tartóság ígéretét a komponensekben, a Vivo erre mindig is figyelt. Főleg az aksi technológia komoly benne, amivel az üzemidő az bajnok és gyorsan is tölthető. A kijelző teljesen jó, a hardware a normál használatra elég, de azért nem egy erőgép, szoftveres fronton viszont reklámmentes és nagyon sokáig támogatott. A kamerák egy Vivo telefonban mindig kiemelkedőt szoktak nyújtani a konkurensekhez képest, itt viszont csak átlagos, videók terén pedig sajnos elmarad attól. A V50 Lite 5G-nél van hardwareben erősebb vagy jobb kamerás telefon ennyiért, de az erőssége egyértelműen a tartóság ígérete, a remek és hosszan támogatott szoftver, valamint az eszméletlen jó üzemidő, de azért egy picit itt is erősen fogott az árceruza. Viszont szolgáltatónál meg megint más a helyzet, a Jettelnél nagyobb csomag mellé akár 0 forintért is elvihető, de közepes csomagok mellé is elég nagy készülékkedvezményt adnak. Hogyha az aksi, a szoftver és a tartóság szempontok fontosak neked, és tetszik ez a telefon, akkor bátran vedd meg. Ha pedig még időben vagy, előrendelési akcióban adnak mellé ajándékba egy fülest, amit a vivopromóció.hu oldalon tudsz megigényelni, ami egy szuper kis plusz lehet mellé. Nektek hogy tetszik a V50 Lite 5G? Írjátok meg kommentben. A megtekintést köszönöm szépen, hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek, lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló mobiltesztekre. Köszönöm szépen még egyszer is, sziasztok, és viszlát a következő videóban!